Ma egy szabolcsi savanyú krumplileves fogok készíteni. Ahány ház, annyi szokás. Ezt a levest ezt nem mindenki ismeri, ez nem csak hogy olcsó, de finom is, főleg azoknak az embereknek, akik szeretik ezeket a pikáns ételeket. Mielőtt nekiállok, ha még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornámra, lájkold, hype-old a videóimnak. 3 a magyar igazság, 3-szor is lehet hype-olni. És írd meg kommentbe, hogy mi a kedvenc krumplis ételed. 60 dekányi krumplit pucoltam meg és kockáztam össze, ehhez a mennyiséghez én most 2,5 liter vizet fogok ide tenni, de egy 3 liternyi lesz belőle. Beleteszem a megmosott krumplit, ezt a hagymát egyszerűen csak így belehelyezem, mint ahogy a savanyú tojáslevesbe. A fűszerezése nagyon egyszerű, kerül bele só, egy ilyen 1,5 teáskanálnyi sót teszek bele, jöhet bele babérlevél, 2 darabot teszek bele, ez megfőtt, és akkor elkészítem a rántást. Csak egy vékony rántást fogunk csinálni. Ezt félreteszem. Én már előkészültem, és a szombati adásban egy sárga barackos gombócot fogok készíteni. Tartsatok velem akkor is, és akkor ebbe jöhet az olaj. Ha van otthon házi zsírotok, akkor nyugodtan azzal készítsétek. Nekem most nincs sajnos. Más olajat, mint kókuszolaj vagy olívaolaj, azt nem igazán ajánlom. Ezt most zsemleszínűre fogom pirítani, és utána jöhet bele a piros paprika. Én úgy gondolom, hogy ennél a régi, szegényes paraszti ételeknél nincs is jobb, édesanyám mindig úgy hívta, hát ez ilyen szegényes étel, de higgyétek el, hogy nagyon finom. Én legalábbis, és a családom is nagyon szereti. Jöhet a piros paprika. Fél kávéskanálnyit teszek bele. És akkor jön bele a krumplinak a leve. Jó, folyamatosan kevergessük, hogy ne legyen csomós a rántásunk. Ez el is készült, úgyhogy akkor visszateszem a levest a tűzhelyre, és jöhet is bele. Nem pazarlunk, kiöblítem. Anyukám is mindig így csinálta. És akkor jöhet a fő ízesítő, az pedig az ecet és a cukor. 10%-os ételecetet használok hozzá, igazából másfajta ecetet nem igazán ajánlok mellé. Egyelőre csak 1 evőkanálnyit teszek bele, ezt kóstolgatni kell. Úgyhogy meg is nézem, hogy az ecet mennyire dominál benne. Nem kell több bele, és jöhet a cukor. Két evőkanálnyit teszek bele. Ahogy említettem már, hogy ez tényleg hasonlít a savanyú tojásleveshez, tehát olyan pikáns, olyan az ízesítése, de tudjátok mi a mottom, ahány ház, annyi szokás. Tehát ha édeskésebben szereted, akkor több cukrot tegyél bele, ha savanykásabban, akkor egy picit több ecetet. Megkóstolom milyen.
jöhet bele még egy pici só, és még cukor. Én még egy evőkanálnyit teszek bele, és jöhet bele még egy pici só. Hagyjuk, hogy egy-kettőt forjon, mert ugye a rántásnak ki kell, hogy forjon, és utána nincs más hátra, mint jöhet majd a tálalás. Na így jó. Ha még nem tetted meg, iratkozz fel, hype-old, lájkold a videóimat. Mindenféleképpen tartsatok velem szombaton. Egy sárga barackos gombócot fogok készíteni, semmi flanc, ahogy azt én az édesanyámtól tanultam. És akkor jöhet a kóstolás, nagyon meleg. Nagyon finom. Amilyen egyszerű és olcsó ez az étel, és nagyon gyorsan megvan. Például az én édesanyám, amikor ugye nagyon szegények voltak, akkor fogott egy darab kenyeret, és ő azzal nagyon jó ízűen megette. Különben én is szeretem kenyérrel. Nagyon finom. Mindenféleképpen próbáljátok ki. Ez egy gyors vacsora, amint említettem. Nagyon finom, olcsó és egyszerű, és gyorsan elkész van. Sziasztok, viszem magammal!